a videóreklámok zöme, hogy mi embereknél rettenetesen gusztustalan lények vagyunk. Ebből egy szót sem értek. Nem ittál egy kicsit többet a kelleténél? Kis előadás következik. Röviden összefoglalom, miről szólnak a reklámok. 1. Az embereknek korpás a hajuk. Az enyém mástól fehér. Az embereknek kellemetlen a lehelete, lyukas a foga, szájukban evés után káros savak keletkeznek, az emberek izzadnak és büdösek, az arcuk pattanásos, kimoshatatlanul koszos a ruhájuk, baktériummal tele a tányérjuk, a WC-jük, átláthatatlanul piszkos az ablakjuk, fertőzött a kezük, a hölgyek, ha jön a természet, nem szaladgálhatnak feszes nadrágban, és minden esetre a legfőbb megváltó, a legújabb sejmes klozettpapír. Tamás,